Üdvözöllek! Mielőtt elkezdjük, kérlek szépen, hogy gyújts meg egy fehér gyertyát. Majd helyezkedj el kényelmesen, vegyél fel egy számodra kényelmes testhelyzetet. Most pedig kérlek, mondd utánam az alábbiakat. Ég és földi vezetőim, felsőbb énem, angyalok, őrangyalom, szellemi segítőm és univerzum. Kérlek titeket, hogy minden kivetült, kint ragadt tudatrészemet, lélekrészemet letisztítva és felenergetizálva küldje vissza az energiarendszerembe, ide a jelenembe. Most kérlek, vizualizáld az energiaszálaidat, amelyek végén gömbök vannak. Képzelj el magad köré egy energiapajzsot, amely fehér vagy aranyszínű. Ez egy szűrő, ami megtisztítja ezeket az energiaszálakat egyenként. Lásd, hogy ezek mind visszajönnek az energiarendszeredbe, és ezen a pajzson keresztül megtisztulnak, visszatérnek a saját energiarendszeredbe. Addig folytasd, ameddig látod ezeket a szálakat visszahúzódni és megtisztulni. Ha kész vagy, nyisd ki a szemed, és legyen csodálatosan szép napod!